Köszöntöm Önöket. Milyen furcsa az élet. Az elmúlt hónapokban, három hónapban három építészt vesztettünk el. Nem is akármilyen építészeket, Finta Józsefet, Vadász Györgyöt és Kévés Györgyöt. Szép életük volt, hiszen egyik ők 89, a másik 88, a harmadik 91 évesen ment el. Azt gondolom, hogy ennyit tartalmasan élni mindenképpen jó. Arra vállalkoztunk Zoboki Gábor, akit szeretettel köszöntök, szervusz Gábor. Szervusz László. Hogy jókedvűen idézzük meg a kollégáidat, mert imádták az életet mind a hárman, maguk módján, különbözőképpen, és amit hagytak, amit teremtettek itt nekünk, ennek az országnak, és nem csak ennek az országnak, máshol is építettek, fantasztikus, és azt mondom, a 25 perc is kevés lesz, hogy méltassuk őket, meg picit azért beszélgetünk az építészetről, magáról. Egy-két dolgot hadd mondjak egy előjáróban, és nyilván nem véletlenül Zoboki Gábort kértem meg, hogy jöjjön el, hiszen ha csak a kitüntetéseket nézzük, amik ugyan persze fontosak, de ennél fontosabbak az alkotások egyébként, ugye valamennyien, mind a négyen, Kossuth díjasok, Ybl díjasok, a nemzetművészei, a Magyar Művészeti Akadémia tagjai, és hát sorolhatnánk még az elismeréseket, de ezek a legkiemelkedőbbek, azt gondolom, és teljesen megérdemeltek nálad is. Különböző korosztály vagytok. Ugye ők 30-a többet éltek már, és amit letettek, az tényleg fantasztikus, de amit te letettél, az sem semmi. Most ezt nem méltatjuk, hiszen mindenki tudja. Hát kezdve a műpától, amivel mindenki, ez az operás felújítása, és sok minden. Nagyon érdekes az, hogy az építőművészet és a zene, az valahol mindannyiótoknál találkozik. Nagyon érdekes, mert éppen Vadász Gyuri mondta, hogy őt zenésznek teremtette az Istene. Zeneakadémiára járt? Járt is, mint ahogy te is egyébként. És nagyon érdekes, hogy a zene és az építészet nagyon közeli harmóniában van egymással. És akkor hadd tegyem hozzá, hogy Kévés Gyuri, akivel talán a legszorosabb baráti kapcsolatban voltam, ő szintén nagyon szerette, de a képzőművészetet is. Nézd, nehéz megfogalmazni, sokat kérdezték már tőlem korábban is, hogy amikor a műpát rajzoltuk, hogy milyen összefüggés van a két művészeti ág között. El kell keserítsem általában az embereket, hogy nagyon különböző műfaj. A zenét az ember egyedül írja, hófehér papíron, a házat az ember nem egyedül rajzolja, és nagyon sokszor nem üres a papír, mikor elkezded. Ha egy műemlék felújítást csinálsz, akkor Ybl Miklós jelmezében vagy benne. A zenei stílusodat te magad határozod meg, azt valaki előadja. Lehet, hogy ott vagy, amikor a művedet előadják, de amikor a házatot építik, nagy valószínűséggel ott vagy. A gondolkodásunk az az, hogy ez matematika, tehát az agynak a reáliák világában mozgó részét is meg kell mozgatni, és a humán részét is, ez mind a kettőben valóban nagyon-nagyon közös. A zenében úgy érzem, talán többet kell a humán részét használni az agynak. Nagyon sokan azt hiszik, hogy a mérnöktudományok és az építészet speciálisan is inkább egy műszaki szakma. De ez két nagy féltekés. Ez szerintem az építészetnek a műszaki része, az csak az eszközrendszere. Amikor megszületik egy épületnek a terve, az nagyon-nagyon sokszor nem a papíron születik meg. Valaki firkál, valaki skiccel, valaki sétál, az alavári, az fölvitte a kis táskarádióját az erdőbe, és mindig, amikor valamin gondolkodott, zenét hallgatott és ment. Mert járás közben is nagyon sokszor, hát hány emberről tudunk, Thomas Mann fős alájárt a dolgozó szobájába. Hát, akkor jobban mozog az agy is. Hát én szoktam mondani, amikor belenézel egy barokk kastélynak, a hosszú termeinek a sorába, ugye ezt úgy hívják, hogy az amfilád, ami annyit jelent, hogy ajtók sora egymás után, nem tudjuk, de ez tulajdonképpen egy energetikai pálya. Végig menni ennyi gyönyörű termen, ráadásul egy park mellett, 14. Lajosról, Napkirályról beszélek Versailles-ban, az alatt elképesztő mennyiségű szellemi és spirituális energiát tud az ember fölvenni.
És most még mondok egy még durvábbat, szerintem a művészeti ágak között a zene és az építészet van egymástól legtávolabb, és ez ellentétek vonzák egymást, mert a zene szerintem a legabstraktabb dolog, a zenéhez nem kell, ha befogadó vagy, tulajdonképpen semmilyen tudás, az érzelmeidre tudsz hagyatkozni. Az építészetnél meg nagyon fontos tudni, hogy mit nézel. Tehát, hogyha nincs semmilyen háttered, akkor egy gótikus katedrálist lehet, hogy lenyűgöznek a méretek, meg a fények, de nem fogod megérteni, hogy egyáltalán hogy építették meg. Magyarán azt szoktam mondani, hogy a gondolatból lehozni a reáliák világára a házat, az szerintem az a legnagyobb transformáció. Mozart nem zongora mellett komponált. Megvacsorázott, megírt egy szimfónia tételt, és utána még leírt gyorsan, leírta, csak leírta. Valaki mániákusan ül a zongoránál, és hangról hangra zongora mellett komponál. Magyarán arra akarok kilukadni, hogy igazából mi építészek azért nagyon az anyagból építkezünk. És az pedig, hogy az építészet az ernyője tulajdonképpen az összes művészetnek, ezt nem én mondtam. Lényegében... Most nem is elfogultam, állítjátok. Ez valahol mégiscsak a görög kultúra óta, de hát az egyiptomiaknál is csak nem beszélünk tisztán. Hatshepszut királynőnek az építésze, az csillagász volt, orvos, ágyasa volt, és hát egy csodálatos palotát épített a királyok völgyébe a királynőnek. Magyarán, de ugyanígy volt mondjuk a barokk korban is, mondjuk Le Nôtre, aki a 14. Lajosnak volt a tájépítésze, az építész volt, megszervezte a partikat, a tűzijátékot, Lully milyen zenét írjon a bulihoz, és merre menjen a király a parkba. Meg volt pontosan koreografálva, hogy egy-egy ilyen este, amikor hatalmas úri lakomát rendeztek a Versailles kastélyban, akkor az hogy legyen, ez egy dramaturgiai munka. Ezt nem tudja megcsinálni akárki, csak egy olyan átfogó képességekkel bíró szellem, mint amilyenek általában az építészek. Miért is van ez? Azért, mert mikor mi leülünk valakivel beszélgetni, és most mindjárt ezekről a mesterekről szót fogunk ejteni, mind a háromnak az volt a sajátossága, hogy nagyon komolyan vette az alapfeladatát. Tehát nagyon sokféle gondolkodási mód van, de tény, hogy a háború utáni építészet, amit hoznak funkcionalista, modern építészetnek mondtuk már a 30-as évektől, Corbusiertől elindul egy teljesen új építészeti világ, és mind a három mester azért ebben a modern korban iskolázódott, és mind a három nyilvánvalóan a háború előtt már merítette azokat az ihleteket, amiket végigrajzolt a háború után. És ez a fajta modernista kor egyértelműen koncentrált arra az új életmódra, ami az embereket elérte a 19. század végétől, tehát a szecesszió az utolsó olyan pillanat, amikor a homlokzat, az ablak, a függöny, a papucs egy közös hangra van rakva. És a Bauhaus megjelenésével, mondjuk hát ki... Hát a vadász a vadásznak egyértelműen, vissza, a Vadász Györgynek egyértelműen a Bauhaus volt a nagy... Az alagjászki csipkeházak, ugye, ami legenda. De tulajdonképpen Kévésnek a társasházait megnézzük, hisz szintén. Hogyne. No, tehát a három hát mestert... A teraszos, ugye, ami a budai... Hát ő sok teraszházat csinált, most visszanéztem egy-két fantasztikus interjút vele, és nagyon érdekes dologra jöttem rá, amit én már nyilván nem tapasztalhattam meg, én 88-ban végeztem a műegyetemen, akkor már fölbomlott teljesen a tervezői szisztéma olyan szempontból, hogy volt középületépítő vállalat, iparterv, iparépületeket terveztek, lakóterv, lakóépületeket terveztek, és így tovább. És a maszek voltak, mert a Kévésnyi 68-ban maszekként csinálta a tökházat Esztergomban. Így van. Tehát ekkor volt az a pillanat... 68 a mechanizmus, az új gazdasági mechanizmus idején. A két György az kilépett ebből a fogságból. Így van. Így és önálló életet éltek, és ebben is egyfajta formát mutattak. Hogy sőt, most ők... hogy a Kévésnek a Hausmann volt az ideája. Mert ő ugye tervezett, épített, és tulajdonolt is. És tanított. És tanított. Na igen, bocsáss meg, mondja. Igen, no, itt kezdünk rá lépni erre a polihisztori pályára. Mindhárman nagyon sokat foglalkoztak társművészetekkel. Kévésnél egyértelműen a képzőművészet az első rangú. Galériája is volt. Vagy van, ugye, élete utolsó két évtizedét a saját maga által épített orcitéri házban létrehozott galériában és kápolnában élte le. Így van. És milyen műhely munka volt ott, vagy milyen társadalmi élet volt, szellemi élet volt. Nagyon sokszor voltam én is jelen, elképesztő.
a vadász hihetetlen érzékeny volt az irodalomra. Igen. Tehát ő verseket. Meg a zenére, ugye, mit mondunk. Fia, Bence, ugyanúgy költő. Tehát úgy tudnak megszólítani egy-egy alkalommal, hogy lenyűgöző. Hát nagy József Attila rajongó volt, betéve tudta a József Attila verseket az öreg. Finta Józsefről viszont mondjuk ki, ő volt tulajdonképpen Makovec mellett a legismertebb építész a 70-es évektől. De volt a legszikárabb is talán, nem? Ez az, amit az elején kezdtünk mondani, ez a fajta funkcionális látásmód, ez a szolgálat, ez a Fintánál volt a legerősebb. A szállodák a Dunaparton. És ez a munkásságára nagyon erősen visszaadott. Nagyon szereti a kliens, ha az építész megcsinálja azt, amit kérnek. Mikor bekerültem a Demián körbe, Demián Sándor volt ugye a Műpának is. Hát az egyik legnagyobb fejlesztő volt, aki... Aki hát a West End-től kezdve... Igen, a Budapesten komoly nyomokat hagyott. Meg Kolozsváron és Varsóban, tehát Közép-Európában is rengeteget építettek, és neki volt igazából az egyik legérdekesebb vállalkozása, hogy tud az állammal egy olyan kulturális épületet a Műpa révén létrehozni, ahol a privát fejlesztő belép az állam oldalán, és nem az állam, hogy mondjam, néha szervezetlen rendszere kísér egy ilyen épületet végig, ami aztán épülhetett volna 5-6 éven át. Hát a Kébé Gyuri volt az, aki kilépett, nem bírta ezt a rendszert, de semmilyen rendszert nem bírt. Hát ő a kévéssel volt ilyen szempontból rokó jelenség. Igen. Azért akartam ezt kimondani, mert a Finta nem véletlen volt nagyon jóba a Demián csapattal. A Sándor nagyon tudta, hogy hogyan lehet hatásosan, jó üzletet csinálva, jó építészetet csinálni. Fintának és ez zseniálisan ment. Igen. Zseniálisan ment, mert minden egyes pillanatban, amikor Sándor megéltem ezeket a konzultációkat, kért valamit, másnapra hozta a tervváltozatokat. Hihetetlen virtuózan rajzolt, hihetetlen virtuózan tervezett, tehát kétségtelen, hogy a munkássága neki a legjelentősebb a három nagy építész közül. Látványosságában is. Tehát amit Budapesten hagyott, ugye, maga után. Tehát ha más nem, visszamegyek még egyszer a szállodák, Dunaparti szállodákhoz, átalakította azt a részt. Hát teljesen, mert gondoljuk el, hogy a rendszerváltás előtt eleve egy magasabb csillagzatú, fokozatú szállodát nem könnyen lehetett létrehozni. És az első ilyen hotel, az Intercontinental, ami ma a Marriott, amit nem volt 30 éves, mikor lerajzolta. Igen. Most micsoda üstökösként indul valakinek a pályája, akinek 30 éves korában ekkora házai állnak. Ugye el kell mondjuk a nézőknek, hogy egy építész 40 éves korára kezd megérni. Egy olyan mennyiségű tudást kell felvenni, amit a műegyetemen azért az ember egy alapozást kap. De úgy van, mint egy orvosnál. Ha nem volt 50-szer benne a műtőbe, nem szívesen fekszel a késsel alá. Na most az építészeknél is hasonló a helyzet. Kell egyfajta tapasztalat, amitől egy építész mesterré válik. És hát mivel ők két ember ültött dolgoztak, hát gondold el, 60 évet dolgoztak. Na bizony, így van. Mind a hárman. Ez félelmetes. Az. Ezt nem várjuk el egy átlag balettáncostól, vagy egy tanártól. Ő nem is tudja megtenni, igen, de az, hogy ilyen friss szellemiséggel tudtak alkotni, még az utolsó pillanatokban is. Hát a Fintának volt olyan terve, a Dunán átívelő híd, ami egy gyalogos híd. Ugye, a mai napig nem valósult meg egyébként, és számtalan ilyen ötlet merült fel, ami egyébként nem légből kapott, és nem lehetetlen, nem irracionális dolog. Egyszer majd valaki talán megcsinálja. Jóskának az volt szerintem a zseniális módszere, hogy nagyon benne élt a városban, és mindenre volt egy ötlete, és nem mondom, hogy kettelésből, de majdnem tulajdonképpen a megoldásokat, még mielőtt mások csak elkezdtek gondolkodni, már készen hozta. Ez a gyorsaság és virtuózitás, ez lenyűgöző volt. Mm-hmm. Nagyon jó csapatot vezetett, mert ne felejtsük el, ahogy mondtam, ez egy közösségi műfaj, és mindhármójuknál az iroda az legendás volt. Hogyne. Legendás. És ezeket a csapatokat fölépíteni, invencióval ellátni, napi munkát adni, azért ez egy vállalkozási műfaj is. És mind a három figura a saját maga módján ezt nagyon jól művelte. A vadászon jól is rajzolt egyébként.
Szerintem kirajzolt a legjobban. Hát ezt nehéz mondani, mert a vadász absztrakt volt, egy ilyen Gros Arnold nekem, egy ilyen nagyon sűrű, szinte ilyen barokkos világban rajzolt. A finta az egy ilyen praktikus, de hihetetlen, gyorsan és zseniálisan. Hát lejárt Velencébe, minden húsvétot ott Velencébe töltöttek, és rajzolt a Velencét. Több ezer úti rajzal tért mindig vissza. A Gyuriba, amit Kévés Györgybe, én azt hiszem, hogy ami megmarad a személyiségéből a hitvallás, ez a hihetetlen úri és intellektuális háttér, ami sugárzott belőle. Miközben a nagysvádájú volt ő is. Nézd, mind a három figuráról azt el lehet mondani, hogy dupla merőkanállal élték az életet. És azt gondolom, hogy ez magából a kreativitásukból ered. Pontosan, te kreatív ember az szippantja magából, és benne kipróbálja. Voltak, mindezt hozzá tudtak szólni, nagyon tájékozottak voltak, nagyon érdekelte őket minden, ami a világban zajlik. Ha neked valamilyen gondod volt, akkor azonnal lehetett mindegyikkel konzultálni. Emlékszem, mikor az építés ügyet el akartuk végrehozni a belügyminisztériumból, ami egy vicces dolog volt, hogy én például az e-bill-díjamat tűzoltókkal vettem át. Nem érte, csak azért, mert közigazgatási szempontból úgy gondolta valaki, hogy az építés ügy az mindig hányódott közrenddel. Igen, és most talán van fontosnak érzem, igen, hogy most azzal együtt, hogy már korábban is a miniszterelnökséghez került az építésügy, most pedig egy önálló tárca van, hát mi az építészek eltapsolják a GDP-nek azért a 20%-át. Hogyne. Ez azt jelenti, hogy építőparral együtt, ugye? Hát útépítést mondok, mélyépítést, magasépítést, hogy mindenki értse, a mélyépítés az általában ugye a metrók, a közművek, tehát az utaképítése, a vasútépítés, ez mind ehhez tartozik, és ez mind azért komoly mérnöki háttér kell. Mondjuk az más, ugye más egy útépítés, az is mérnöki munka, mint más egy épületnek a megtervezése. Nézd, mind a három figurában benne volt az, a kaméleon lélek, ahogy én is szoktam mondani, hogy imádtak más bőrébe bújni. Az építész akkor jó véleményem szerint, hogyha ezt a fajta tudást, tehát hogy föl tudod venni a másik ember vágyát, föl tudod venni az ő gondolkodását, akkor tudsz jó házat rajzolni. Azt szoktam mondani, hogy ha valaki kórházat rajzol, akkor ott kell legyen nagyon, mint orvos, mint ápolt beteg, mint olyan segéd, aki megpróbálja az ágyat a liftbe valahogy betolni, vagy menekíteni egy épületet, különösen egy kórház esetében. Tehát megtanulsz egy szakmát. Te pedig azt mondod, hogy ha építesz egy lakóházat, akkor az első éjszaka jogát fönntartod magadnak. Igen, ez szellemes, meg a jó pofa, de hát értem. Gondolod, három évet dolgozol egy ilyen házon. Ennyipán 5 évet. Az operán 6 évet. Tehát azért ezek egy házasságok. Hogyne. És ez alatt az idő alatt, tehát tulajdonképpen összenősz azokkal az emberekkel, akik, mert minden épületet, még egy középületet is képvisel valaki. És ezekben az emberekben mind megvolt ez a fajta empátia, hozzáállókészség. És persze nagyon szereti a kliens, hogyha te úgy ugrasz bele ebbe a tudásba, nevezetesen funkcionalitás, működőképesség egy háznak a léte, hogy azt művészi módon lásd. És ebben a három fickóban, de különösen a vadászban, ez a művészi készség, ez hihetetlen magas rejtésszámon ment. De visszagondolsz, a Kévésnek az első komoly alkotása a Mátyáshegyen. Az az utolérhetetlen ház, amiről sokan, a külföldi sajtó azt írta, hogy ezt magyar tervezte. Hát lehetetlen volt a szocialista időszakban, ugye a 70-esek eleje volt talán. Igen, az ő amerikai háttere az rendkívül mód meghatározó. Mert ugye a család az elment, és ő visszajött, azt nem tudom, tudod-e, mert ő itt akart élni. Igen. Nem hiszem, hogy ezt megbánta, mert nagy hazafi volt, ezt is tegyük hozzá. Abszolút. És mégis megmaradtak jó az amerikai kapcsolatai. Tehát ő nem kérkedett ezzel soha, hanem ő megélte. Nem, 56-ban nagyon komoly szerepet vállalt, és soha, jól mondod ezt a kérkedést, ő tulajdonképpen ezt az egész
tudatot, szívbéliségét, ezt nagyon szerényen, igen, ugyanakkor igen, nagyon tudatosan képviselte. És nagyon innen. És irányította a gondolatait. Igen. Ezzel együtt az építészete mind a három fickónak nyugatos, igen, volt. Nagyon ezt érdekes. Hozzá kell tenni, mert ez ugye az írótársadalomban is, nekem egy kiváló magyar tanárom volt, Zsuffa Zoltánnyal Radnóti Gimnáziumban, és nagyon korán megtanultam, hogy Közép-Kelet-Európában a népies urbánus vita az hosszú-hosszú évtizedekig, még a legátkosabb világban is, tehát az 50-es években is, nagyon erősen jelen volt. Ez a nyitás, amit ez a generáció képviselt az építészetben, ez egyértelműen nyugatra néz. Igen. És hiszen a kérdés, akkor nem tettek mást, mert itt be volt zárva. Itt igen, nem volt alkotási lehetőség. Sokan kellett csináljanak lakótelepet. Ez kétségtelen, aminek megvolt a gyártási háttere. És mégis az van, hogy mindenki arra figyelt, hogy hogyan lehet ebből a gúnyából, igen, kiugrani, pontosan, és valami más csinálni. És ebben a három emberben ez nagyon-nagyon jelen volt. Tény, hogy a Makovec-Finta tandemben nagyon egyszerűen leosztották a népies, igen, urbánus, igen, vonalat. Igen, igen. Ugyanakkor nem hiszem, hogy Finta József, aki Erdélyben született, és aki az egész építészetét tulajdonképpen az erdélyi gyökerekkel vallotta, igen, hogy, igen, be lehetne sorolni valamelyik irányba. Mind a három fickó szerintem zseniálisan úszott abban a környezetben, amiben élt, és ha megnézed a Vadász Györgynek a csipkeházait Zalaegerszegen, az megújította a belvárost. Abszolút. Terekkel, hát utcákkal. Hát jártod az egész ország csodájára, hogy én ott voltam katona, és hihetetlen jól éreztem magam, nem sokkal, hogy én oda kerültem, a 80-as évek elején fejezte be a Gyuri úristen. Akkor már ezt a hatalmas együttest, és egy nagyon élő, ami nagyon nehéz várostervezésnél elérni, egy nagyon élő, nagyon gazdag utcai, téri környezet jött létre, de amire ő nagyon szót, büszke is volt. Nagyon. Fontos szót mondtál ki. Én is úgy érzem, mind a három módjuknál, de nálad is, hogy élő épületeket csináltok. Ez ebből fakad, amit érted, mondom, hogy valaki emlékművet, most tisztelet a kivételnek, vannak emberek, és ez látszik is, még az épület fotón is meg tudod ítélni, ezt kulcsot adok a nézőknek, ha olyan épület fotót néznek, ahol nincs ember, fa, kutya, virág, akkor az építész iszonyatos egó módon az van elfoglalva, hogy a fal és az ablak, igen, és a részlet, igen, hogy van megoldva. Igen. Én azt szeretem mondani, hogy várjanak minden házzal 5 évet. Akkor derül ki, hogy jó a ház. A fene megette egy gyönyörű építészeti alkotást, amit üres, amit nem szeretnek az emberek. És nagyon jól látod, nekem nem, hogy szerencsém van ezzel az alkattal, hogy én szeretem az embereket a házban, hanem, hogy én büszke is vagyok, hogy egy épületemet belaknak. Bizony, nem is akárhogyan. Gábor, nem tudom kihagyni a kérdést, föl is teszem majd neked, hogy ők mit szólhattak volna a felhőkarcolóhoz, amit terveznek. Nem akarok aktuál politizálni, mert nincs értelme. Nem is politikailag kérdezem, hanem ez a város elbír felhőkarcolót? Ők mit mondtak volna? Nagyon kevés időnk van már, de erre kíváncsi. Az, hogy ők mit mondanának, azt nem tudom megmondani, mert abban az időben ez nem merült föl. De kétségtelen, hogy Budapest egy nagyon ritkán lakott város, ami annyit jelent, hogy a Robert Károly vagy a Hungária gyűrűn kívül tulajdonképpen egy faluban élünk, csak a belváros lehet hívni városiasnak. Na most ebben az eleve nagyon ritkán lakott városban megemelni egy-egy magas pontot, különösen egy olyan sziluettben, ahol nekünk van Gellért-hegyünk, Várhegyünk, az nagyon nehéz. És az első példán, ami most a rendszerváltás után történt, tökéletesen látszik, hogy mekkora hiba volt. Igen. Igen. Jó, erről majd egyszer beszélgetünk más alkalommal. Én úgy neveztem magamban ezt a trojkát, hogy a három tenor. Azt gondolom, hogy ez jó. Még a Makovecet hozzávehetjük, de akkor az már 4. Nézd, az Alavárit kell mellé rakni. És az ezen Alavári. Sokat gondolkoztam, igen, mert mind a három mester nagyon jóba volt, igen, az Alavárival, igen, és az Alavári, hazabeszélek, az én mesterem volt. Tehát ő a Kévés Gyuri vonalon van valahol, mert ugyanúgy nyugatos volt, és hát az Atrium Hyatt Hotel, ami akkor most átépítés alatt van, akkor ez egy csúcs pillanatban volt. De ezeknek a mestereknek megvolt az a sajátosságuk, hogy nagyon szivacsként éltek.
a nyugati építészetben. Másik oldalról nagyon gyorsan tudtak reagálni, és nagyon tanulékony, tehát ez a tanulás, amit az építészetnél mindig hangsúlyozok, folyamatosan vettek föl új impulzust. És most mondok egy szomorú dolgot, ami az operaművészetben, de a színművészetben is van, hogy nincsenek meg a nagy latinovicsok, az ő kihalásukkal karakterek mentek el. Jó, most, ha nem nézzük a házakat, példa, a figurákat, hogy egy vadász mikor megjelent, akkor ott mindenki mosolyra fakadt. Úgy tudott emberekhez szólni. Egy olyan személyiség volt, úgy tudott tervtanácson megnyilvánulni. Igen. Úgy tudott hozzászólni egy fiatal építészhez, nem bántotta meg, és mégis rendkívül jó pszichológiai érzékkel nyúlt. De hát egy tehát a Vadász Gyuriról azt mondják, fakarddal járt, ugye rendszer. Ezek az emberek általában nem rendszer hívők. Igen. Akármilyen igen, rendszer igen. Van. Tehát a Gyuri az kint a Buvátinak, a Budapesti Várostervező Intézet városházának a Károly körútra néző szárnyáról beszélünk. A Párkányon sétált, egyik ablakból ment be a másikba, és ezzel szórakoztatta elhűlve az utcai járókelőket. Gábor, tehát rendőrnek kellett levenni. Tehát ezek ilyen figurák voltak. Ez így van. Gábor, elment az időnk, pedig tudnánk még anekdotázni bőven. Ha egy mondatban kérdez, vagy nagyon röviden fél percben összefoglalva, mit hagytak ők itt neked, nekem, miközben mi örülhetünk annak, hogy a kortársaink voltak, vagy mi lehetünk a kortársaik? Én szerintem a háború utáni legjelentősebb korszaknak az alapjait rakták le. Kár lenne tagadni, hogy az ő nyomdokaikon megyünk ma is. Gábor, hát majd találkozunk egy 30-40 év múlva, jó? És akkor megbeszéljük a következő 30 évedet, jó? Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt, és beszélgethettünk Finta Józsefről, Kévés Györgyről és Vadász Györgyről. Köszönöm az emléküket a házak, terveik és a szellemiségük is őrzi. Köszönöm, Gábor, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Önöknek köszönöm, hogy velünk tartottak. Őrizzük meg szép emlékeink között mindhármójukat, és mindazokat, akik olyan alkotásokat tettek le már nekünk, amik pótolhatatlanok lennének. Ezzel búcsúzunk. Legközelebb egy hét múlva jelentkezünk a lakásvásárral, addig is a viszontlátásra, minden jót!